Üdvözlök mindenkit a Matrica Mánia csatornán, ahol ránézünk mindenre, ami matrica, és van hozzá gyűjtő album. A mai áldozatunk pedig a Tour de France matricás album, ugyanis nem sokára indul a 2024-es Tour de France. Ha jól emlékszem, akkor június 29-én, de itt rajta is van a matricán, június 29-én rajtol majd a mezőny, és július 21-ig tart maga a verseny. És ehhez a Panini kiadott egy matricás albumot, úgyhogy erre fogunk most ránézni, amint sikerül kibontanom ezt a szuper bomba biztos zacskót. Kinyitottam. Áú. Kapunk 4 csomag matricát, és egy gyűjtőalbumot. Így néz ki az album. Ez vagy belga, vagy holland, úgyhogy külföldi oldalról rendeltem. De hogyan is néz ki ez az album? A borítója az fehér és szép, ennyit tudok így kezdésnek elmondani. Aztán itt rögtön meg is mutatja nekünk, hogy Vingegaard matricáján keresztül, hogy hogyan is néz ki egy matricának a felépítése, illetve maguk a matricák hogyan néznek ki. Itt egy rövid tartalomjegyzék, ahol az összes csapat megtalálható benne. Aztán itt a trikók, sárga, zöld, a pöttyös trikó és a fehér trikó, rövid leírással, hogy ugye melyiket ki viselheti, ugye a sárgát, aki az összetettet vezeti, a hegyi pontversenyt vezető a pöttyöst, a sprinterek között a leggyorsabb, vagy a legtöbb pontot éppen elérő az a zöld trikót, és ugye a legjobb fiatal, az összetettben legjobban álló fiatal pedig a fehér trikót. Kapunk itt egy térképet, hogy merre visz az idei Tour de France, 3492 kilométer lesz. Itt egy rövid történelmi áttekintés, és itt pedig a szakaszok 1-es, 2-es, 3-as, milyen hosszúságúak. Illetve, hogy honnan hova megy az adott szakasz, és itt például, ha akarod, akkor te tudod vezetni, hogy áll éppen a sárga trikóér a verseny, kiviseli milyen idővel. Itt ugye a trikókról szerintem egy-egy matrica, és elérkeztünk a csapatokhoz, tehát minden csapat kap szerintem ide egy csapatlogót, aztán azt tudom, hogy a bicikliről lesz kép, itt az Astana például, aztán a Bahrain Victorious. Itt ugye a versenyzőknek ilyen szürkített képei, úgyhogy az is kiderül, hogy kik kaptak helyet ebbe az albumban. Itt ugye a Cofidis, az Age Deser, az Easy Post, Frances de Jeu, régen legalábbis ezen a néven futott, mert én nagyon-nagyon régóta nézem a Tour de France, csak mióta felnőttem, és a nyári szünet nem létező fogalom lett számomra, azóta egy kicsit nehezebb követni, de emlékszem, hogy még süldöm malac koromba kezdtem el nézni, amikor bőven volt időm nyáron nézni. Trek közben, aztán a Lotto, Movistar, Quickstep, a Visma, és itt végére is érünk a csapatoknak. Itt pedig még a végén egy ilyen képregényes, rajzolt matrica lesz majd zárásként, ugye 336 matricás az album, de azt mondom, hogy nézzük meg magukat a matricákat, hiszen az itt a lényeg.
Wow, mennyire nagy matricák. Van itt pont nekem kártya. Ja, megmutatom, szerintem ez van akkora, mint egy... Mit tudom, a Golden Bowler, mi más? Pont akkora, mint egyébként egy kártya, egy focis kártya. Tehát ugyanaz a méret. Úgyhogy szép nagy matricákat kapunk. Itt egy Holman, aztán egy Fairfake, itt egy, szerintem valamilyen helyszín, de majd megnézzük. Itt egy csapattrikó, és egy, szerintem ez egy ilyen csapatkép. Igen, Total Energies. Úgyhogy csapatképet is kapunk. Na nézzük a következőt, ugye 4 csomagot adnak a starter packhoz. Van itt nekünk egy Jesbert, aztán egy Rikaert, egy Bilbao, aztán egy Vlasov, és egy újabb tájkép az egyik helyszínről. Na, menjünk tovább. Itt egy Carapaz. Aztán, igen, ezt mondtam, hogy bicikli, és ráadásul csillogós matricán. Nagyon jól néz ki, wow. Egy Grelier, még egy. Aztán egy Neisen. Na nézzük az utolsót, hogy abban mit kapunk. Egy Row az Ineosból, aztán egy újabb tájkép, egy újabb bicikli, egy Nilans és egy Ballerstedt. Gyorsan sorba rakom, és akkor megnézzük albumba ragasztva, hogy néz ki. Bedobáltuk gyorsan a matricákat. Egészen jól fog kinézni ez az album, hogyha már azért egy normális matrica szám belekerül. Ennyi lett volna mára, köszönöm, hogyha megnéztétek. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb.